tatárok el akarták rabolni a kegyszobrot, az úgy volt, hogy a hírét vették, milyen csodatévő erővel bír Szűz Mária szobra, gondolták, elviszik, s akkor majd őket fogja segíteni. Valahányszor Csíkszéket veszély fenyegette, a szobor arca szomorú lett, könnyeket hullatott. Ebből tudták a székelyek, hogy veszély közeleg, ezért készülniük kell a harcra. Abban az időben egy csodaszép gótikus templom állott a mostani helyén, ott őrizték a szobrot. A tatárok ezzel a térképpel találtak ide. Bérontottak a templomba, s milyen a tatár? Rombolni kezdtek, s ami egyszer mozdítható volt, mindent összeszedtek. Akkor utána jött volna, hogy a szobornak nekiveselkedjenek, de az elkezdett ragyogni. Ettől meghökkentek egy cseppet, aztán az egyikük megzákányosodott, de úgy értette, hogy mérgében a szekercéjével hezzavágott a szoborhoz. De csak az arcán esett egy faláskasebb, amiből kisercent a vér. A tatár úgy üvöltött, mint a nádibika. A karja lebénult, erre a tatárok jettükbe vakarodtak és kifelé. Aztán odakint a vezérüknek hiába es magyarázták, hogy ez meg az, hogy így meg úgy, annak csak kellett a szobor. Azt a s tényleg ott a seb az arcán. Látod-e? S azon a helyen azóta se fogja a festék. Na, Elég az hozzá, hogy aztán nekidúrálták magikot, körbetekerték, jól megbogozták, s egy ökrös szekér után kötözték. hiába tolták, húzták a tatárok inuk szakadtáig, a szekér meg sem moccant. A vezér ettől meglobbant, szekercét rántott, s nekirontott a szobornak. A szobor esment fényleni kezdett, a szekerce kiesett a vezér kezéből, az térdre borult, s vele együtt a többiek is. Aztán szépen hazatakarodtak. Hát így történt Zetécske. Na gyere, menjünk fel a somjói nyerekbe, adjunk hálát mindezekért. Induljunk békességben!